Ehhez a gyakorlathoz inkább a füveteket fogják használni a gazdák, vagyis a kutyáknak is sokkal jobban kedvez. Először egy kőbeugatást láthatunk, aminek a lényege tulajdonképpen az, hogy feltervezik a kutyákat kellő érzőmérsékletre. Ehhez pedig a jelen esetben a Tomi lesz a ügyész, aki mindent megteszi. Védőruhában van, az esetleges sérülések elkerülése véget szükséges. Ugyanakkor ez a kérdezési gyakorlat, illetve az a bot, amit a Tominál láthatunk, az egyáltalán nem állatfogás jelleggel van nála, egyáltalán nem okoznak ezzel fájdalmat a kutyáknak. Majd bemutató végén, hogyha lesz idő, akkor esetleg a Tomi meg is tudja mutatni, hogy ez mennyire rugalmas, hogy ez egyáltalán nem fáj, csak nagyot szól. Elsősorban olyan kutyák hozták végre ezt a gyakorlatot, melyek részintfajtájukból is kifolyólag, részint pedig jellegükből kifolyólag inkább őrzővédő kutyák sem, mint házi kedvencek. Tehát, hogyha mondjuk megnézzük nekem a kutyámat, egyáltalán nem reagál ezekre a csattogásokra, ahogyan mondjuk Réka Gollia sem. Tehát ők egyértelműen nem ilyen céllal tartott kutyák.